Sziasztok! Kitaláltam egy új kirakást. Kíváncsi vagyok, hogy hogy fog tetszeni nektek. Ez több mindenre is jó lehet, alkalmas lehet, és ez attól függ, hogy ki mit szeretne. Mert hogy az a lényeg, itt az lesz a kérdés majd, hogy jó úton haladok-e a célom felé, és ha nem, akkor mit változtassak, és melyik az az életterület, ahol hatással tudok rá lenni. És itt mindenkinek a célt saját maga tudja meghatározni, saját maga mondja meg, úgyhogy ezért mondom, hogy most én a saját életfeladatomra és a saját karmatisztításomra szoktam ilyet csinálni, vagy ezt megnézni, és most úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek, és hát, ha nektek is tetszik, ezt másik kártyával csinálom, nem a cigánykártyával, és most megmutatom azt, hogy hogyan működik, és ahogy ugye most nem rólam lesz szó, hanem azt kérem, hogy az életcél, vagy hát a cél, aminek a kérdésre vonatkozik most az legyen, hogy a nézők esetében jó úton vannak-e a céljuk, a párkapcsolati céljuk felé, és ha nem, akkor miben változtassanak. Ez a kérdés most a párkapcsolatra vonatkozóan csináljuk meg először is, jó? Úgyhogy hozzá is kezdünk. Nagy arkánumokkal, tehát csak a nagy arkánumokat használom erre, és itt keverem ezzel az asztrológia házait, úgyhogy el is kezdem. Először úgy csinálom, hogy 3 felé osztom a kártyát, és első 12, 11-es ház, ez a 10-es ház, 9-es, 8-as ház, 7-es ház, 6-os, 5-ös, 4-es ház, 3-as és 2-es ház. A házak az életterületeket jelölik, és a cél, ugye a párkapcsolati cél, az a 10-es ház, mint célkijelölést, ott kezdjük a nézést, és megnézzük, hogy hát itt bizony kijött a szerencsekerék. És a szerencsekerékkel azt mutatja, hogy hát itt bizony lehet, hogy valami változtatásra van szükség. Nem biztos, hogy jó a célmeghatározás, illetve az is lehet, hogy nem pontos, tehát mivel itt most én nem mondtam meg pontosan, hogy konkrétan milyen célról van szó, lehet, hogy ez az, amivel problémája van itt a lapnak, de akkor megnézzük azt, hogy a 10-es szám maga az 1-est is jelenti, 1 és 0-ból, és bizony megnézzük, hogy az 1-es házban milyen fő arkánum, nagy arkánum látható, méghozzá a hierofánt, a főpap lapja, és az azt jelenti, hogy hogy valószínűleg a nézők jó része egy ilyen elkötelezett és akár szentesített kapcsolatra is vágyik, és itt nagyon fontos lenne, hogy ez egy olyan kapcsolódást legyen. Na de megnézzük, hogy akkor ez az 5-ös lapra mutat rá, az 5-ös életterületre, a szerelemnek az életterülete tulajdonképpen, illetve a kreativitás is, és a gyermekek is, és itt mivel nagyon-nagyon sok és különböző életterület, vagy különböző dolgok vannak jelen, itt fontos lenne, hogy abban valamiféle egyensúlyt találni ezek között, ahhoz, hogy ez a cél, ez a párkapcsolat megvalósuljon, ahhoz saját magunkban kell megtalálni az egyensúlyt a különböző életterületeinken, és mivel mondom, itt az 5-ös életterületbe beletartoznak a gyermekek, és nem a család, hanem ha valakinek van saját gyermeke, akkor az. Ha nincs, akkor leginkább a szerelem, és ez még nem a párkapcsolati szerelem, hanem ez csak
az a szerelem, ami még nem mondanám azt, hogy társkapcsolat, és ide tartozik a kreativitás is, a hobbink, a sportunk, és minden olyan életterület, ami az örömökről, a szórakozásról szól. Tehát, hogy ebben először meg kell találni az egyensúlyt, hogy ezt így helyre egyensúlyba hozzuk. A 14-esből ugyanúgy 5-ös lett, tehát itt ennek véget értünk, és akkor megnézem, hogy akkor a szerencsekerékre mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan még. Hát kijött a hold. Hát bizonyítan ez bizonytalan. Pontosan azért talán, mert hogy azt mondtam az előbb, hogy mivel itt nincs konkrétan megmondva, hogy kinek milyen, mert amikor konkrétabban meg tudom fogalmazni, akkor sokkal konkrétabb válaszok tudnak jönni, illetve azért is jöhet még ki a hold, és ez a bizonytalanság, itt, hogy vagy lesz-e ebből igazából párkapcsolat, mert itt rajtatok van a hangsúly, hogy képesek vagytok-e kiegyenlíteni ezeket a különböző energiákat, ezeket a különböző életterületeket. Képesek vagytok-e esetleg arra, hogy ne billenjen el a mérleg a gyermekek javára, vagy a túl sok szórakozás, vagy a túl kevés szórakozás, illetve hogy a kreativitás az jól működjön. És a kreativitás itt nem kifejezett azt jelenti, hogy festek, meg ilyen nagyon, ami mostanában divatos. A kreativitás a konyhában is lehetséges. Amikor én úgy tudok alkotni egy ételt, mint más a festést. De a kreativitás abból is állhat, hogy én felismerem-e a lehetőségeket, amit az élet elém kínál. Ugyanis ez is a kreativitás életterülete, és ugye ennek is egyensúlyba kell kerülnie, és ez abszolút rajtunk múlik minden, hogy hogyan tudjuk megvalósítani, és ezért jöhet itt ki a hold, hogy emiatt aztán teljesen bizonytalan, hogy megvalósul-e. Minden esetre most ezekkel a válaszokkal tudjuk azt, hogy itt nagyon fontos ennek a kiegyenlítése. A 18-as napból a 9-es szám jön ki, numerológia, és itt az uralkodó nő található a 9-es házban. A 9-es ház az pedig a hitnek a háza, a világnézetnek, a vallásnak, és itt különös szerepe van ennek az uralkodónőnek, ugyanis ő nem a hitéről híres, viszont ő a bőségtermelő. Tehát ha ő képes arra, hogy a bőséget azzal szolgálja az ő hitével, tehát hogy ő úgy teremti meg a bőséget, hogy ő beveti a saját hitét, hogy ő vagy te veted be a magadba vetett hitet abba, hogy lesz ebből a kapcsolatból valami. És itt erre hívják fel a figyelmet, erre hívja fel ez a lap a figyelmet, hogy nagyon fontos a párkapcsolat megvalósulásához, hogy higgyél benne, hogy összejön. Higgyél benne, hogy jó lesz, hogy meg tudod csinálni, hogy össze fog jönni, és te képes vagy például erre a kiegyenlítődésre is. És akkor a 3-as a száma, és a 3-as házat megnézve, itt megkapjuk a remete lapját, ami a 9-es, tehát 9-essel visszautal ide, úgyhogy ezen az ágon nem megyünk tovább, de az lényeges, hogy a hit megélése, az uralkodó női minőség megélésére ahhoz van szükség, vagy megéléséhez arra van szükség, hogy mi befelé a belső bölcsességünkre rátaláljunk, és utána pedig akár másnak is mutassuk ezzel a bölcsességgel az utat. Itt a szívének a kiemelése, a törött szívnek a meggyógyítása is fontos lehet.
és a hithez és a párkapcsolathoz mindegyikhez nagyon fontos, hogy a szívünket azt képesek legyünk úgy uralni, hogy nem bezárni, nem falakat állítani, hanem megvilágítva ráébredjünk, hogy mit csinálunk mi az érzéseinkkel. Nagyon gyakran tapasztalom én is azt, hogy magamon is, hogy védekezek ösztönösen egy-egy szituációval, de ehhez nagyon nagy őszintességre van szükség, és mint néhányszor már mondtam, ezt lehet úgy gyakorolni, hogy odaállunk a tükör elé, és akkor ott kérdezzük meg magunktól, hogy mit gondolunk, és akkor ott adjuk meg hangosan a választ. Ez a remete ezt is jelenti, tehát, hogy itt ilyen módon nézzünk szembe magunkkal, és merjük megélni a szívünk érzéseit. Nem féljünk attól, hogy meg fognak bántani, és ez elősegíti bennünk majd a hitnek a növekedését, és a hit növekedésével pedig az uralkodónői minőségünknek a fejlődését. No, mivel ez itt lezárult, megnézzük még a főpapot, hogy erről mit tudunk meg, tehát itt egy olyan elköteleződés, arról van szó a célben, a célok között, a párkapcsolati célnál, ami egy ilyen tényleg tartós és elkötelezett kapcsolatról szól, amit tulajdonképpen, amiből esetleg erőt is reméltek. És itt én nekem ezzel kapcsolatosan most az jön, hogy nem biztos, hogy ebből a kapcsolatból kell az erőt remélni, hanem előbb magunkban kell megtalálni ezt az erőt, de egy uralkodó nőnek megvan ez az ereje. És mivel 8-as ennek az erőnek a száma, megnézzük a 8-as ház életterületét, és itt pedig kijött az igazság, az isteni igazság lapja, és a 8-as ház az a mélyre merülés lapja is, vagyis háza is, a tudatalattinak a háza, a váratlan események háza is, vagy a nagy változások háza, tehát hogy itt az erőnket tulajdonképpen abból meríthetjük, hogyha elég mélyre megyünk magunkba, milyen jól jön ehhez, ami itt az előbb volt, hogy nézzünk tükörbe, és itt a remete napjával merjük ezt meglépni, és utána merjünk mélyre magunkba nézni, és ne féljünk a kardtól, hanem azt inkább, mint ahogy itt is van a képen, mint egy kiegyensúlyozó eszközt használjuk. Látjátok, itt visszautal erre, hogy kiegyensúlyozzuk ki magunkban. Tehát, hogy nézzük meg, hogyha itt az 5-ös ház területén a gyermekeknél a szerelemben, a szórakozásban nincs egyensúly, és a kreativitásunk sem nagyon működik, akkor ott biztos, hogy nincs egyensúly, és ezért is kellene kiegyensúlyozni, de ehhez az szükséges, hogy magunkban nézzünk még hozzá mélyre, és a 11-es szám az a 2-es házat mutatja, és itt pedig a 20-assal a végítélet napja jön. A végítélet napja az, amikor megszólalnak az égi trombiták, és az az énünk, aki ott van bennünk, az föltámad és új életre kell, és mint mondtam, a 8-as ház az a nagyon mélyreható átalakulások háza is, és ennek nagyon jó következménye az, hogy a bennünk lévő elhalt rész, vagy eldugott rész, itt ugye a szívvel elzárt terület, az föl tud éledni. Úgyhogy ez, ha megcsináljuk, és vesszük a bátorságot, az erőt, hogy magunkba nézzünk, ilyen módon, ahogy itt elmondtam, itt a remeténél,
akkor ez a mélyre menés, az meghozza a gyümölcsét, mert hogy ott az égiek segítenek abban, hogy kihozzuk magunkból, kihozzuk azt, aminek a létezéséről már el is feledkeztünk. És mivel a 20-as az ugye a 2-0, tehát a 2-es, ez itt le is zárul, és akkor megnézzük a következőre, hogy a temperance, a kiegyenlítődésre, az 5-ös házra milyen egyéb információ jön még, és ide érkezett a halál, az is egy nagy átalakulást jelent, tehát itt ezen az ábrázoláson a halál az tulajdonképpen megint csak egy átalakulást jelent, de nem olyan módon, hogy ilyen gyilkos módon, hanem itt is virág van a kardon. Tehát nem arra szolgál a kard, itt sem, hogy öljünk vele, hogy gyilkoljunk, hanem arra szolgál, hogy a szeretetet megtaláljuk a másik iránt, a tiszta, őszinte szeretetet és magunk iránt is. Úgyhogy itt ennél a párkapcsolatnál, vagy lehet, hogy inkább ez így általánosságban véve mondja el, hogy egy párkapcsolatban sokkal inkább azt hiszem, azt érzékelem most, hogy mivel nem egyénre szólóan csinálom ezt, ezért így most belegondolva, amit eddig elmondtam, ez általában véve mondja el, hogy egy párkapcsolat sikerességéhez ez a nagyon fontos, és itt a kiegyenlítődésre megérkezett halál lapjával az azt is jelenti, hogy bizony, amikor egy egyensúlyba akarjuk hozni a különböző dolgokat, itt az 5-ös ház életterületén, tehát mondtam a gyermekek, a szórakozás, a kreativitás, a sport, a hobbi és a szerelem területén, ez nagyon gyakran ütközéssel jár, de ahhoz, hogy ezt ki tudjuk egyenlíteni, ahhoz bizony hát néhány dolgot teljesen meg kell változtatni, és át kell alakítani magunkban is, a környezetünkben is. Na és akkor a 13-as lap az a 4-esre utal, és itt a 4-esre kijön a csillaglapja, ami a gyógyulást mutatja. Tehát a gyógyulás az amit ennek a hatására elérünk. Tehát, hogy elkezdjük így meggyógyítani saját magunkat. Ugye itt mutatta az, hogy a szívünk nagyon sok esetben be van zárva. Gyanítom, hogy akik ilyen videókat néznek, az ő esetükben szinte kivétel nélkül mindenkinél kisebb-nagyobb mértékben van egy ilyen falhúzás, van egy ilyen szívbezárás egy korábbi sérülés következtében, ha elismerjük, ha nem. És ezért is van, hogy muszáj ezt a gyógyulási folyamatot végigcsinálni, muszáj ezzel foglalkozni, mert enélkül nem lehet igazán jó párkapcsolatot megvalósítani, nem érkezik be az a tartós párkapcsolat, amire vágynánk, és amiben nem kívülről kapjuk meg az erőt, hanem saját magunk találjuk meg magunkban az erőt. És a 17-es lap, a gyógyulás lapja visszautal a 8-asra, ahol ugye az igazság lapját kaptuk meg, tehát visszaérünk oda. Még megnézzük az uralkodónőt, hogy ő vele kapcsolatosan milyen egyéb jöhet. Igen, az uralkodónő az nem egy kapkodó idegbeteg, hanem ő tulajdonképpen a türelem erényét is birtokolja, és mindez a folyamat, amiről itt most beszélek, ez nem megy végig egy hónap alatt, vagy egy hét alatt, egy hónap alatt, mert ha belegondolunk abba, hogy 10-20, nem 10, inkább úgy mondom, hogy 20-30-40-50 éve csináljuk, vagy visszük magunkkal azokat a mintákat, amik akadályozzák bennünk ennek a
párkapcsolatnak a megvalósulását, és most azt szeretnénk, hogy egy hónap alatt, vagy egy hét alatt eltűnjön, vagy jön egy csiribí, és akkor elmulasztja. Ez így nem lesz meg. És itt azt mutatja ez a akasztott ember, hogy legyen bennünk türelem, legyen ott a türelem, hogy ez sikerülni fog. És várjuk meg az eredményt is, csináljuk végig mindezt, amit itt elmondtam, és a 12-es lappal tulajdonképpen a 3-as jön ki, és a 3-as ház, a kommunikáció, ott nem is mondtam egyébként, hogy a kommunikációban, a testvérekkel, a szomszédokkal való viszonyunkban, de itt most párkapcsolatban mindenképpen a kommunikáció az, amelyik fontos, de lehet, hogy éppen a testvérekkel való viszonyunkat kell előbb rendezni ahhoz, hogy a kommunikációnk is rendbe jöjjön, és itt azzal kapcsolatosan is lehetnek bennünk szívtörések, hogy a testvéreinkkel nincsen nem olyan a viszonyunk, de a lényeg az, hogy a kommunikáció rengeteg dolgot segít, rengeteg mindenben tud támogatni bennünket, és ugyanannyiban tud bennünket visszafogni, hogyha nem megfelelő. És gyakran mondom azt a személyes találkozásoknál, a személyes konzultációk során, hogy nem mindegy, hogy hogyan fogalmazzuk meg a dolgot, amit mondani szeretnénk, mert azt a másik fél másképp hallja, ha így fogalmazom meg, és másképp hallja, ha úgy fogalmazom meg. Benne más érzelmeket kelt egyik fajta megfogalmazás, és más érzelmeket kelt egy másik megfogalmazás, és itt mivel megint ide küldött a lap, itt a türelem az akasztott ember lapja, ami ugye egy más nézőpontot is jelent, nem csak azt, és most elmondom a más nézőpontját a remetének, tehát, hogy ez a másik nézőpontja, hogy vegyük figyelembe, hogy a másik nézőpontjából, a másik szemszögéből milyen módon fejezzük ki magunkat, hogy ne bántsuk meg azt a másikat. Főleg akkor, hogyha az a másik személy éppen egy ilyen felsőgyermek sérüléssel küzd, mert hogy gyerekkorában ő vele nem jól bántak, és neki ezt a traumát fel kell dolgozni, ő neki ezt meg kell tanulni, neki is, ahogy nekünk is, azt, hogy a szeretet az nem függ attól, hogy megcsinálok-e valamit, vagy sem, nem függ attól, hogy hogyan vagyok, hanem csak attól függ, hogy én létezem. Tehát én a másikat azért szeretem, mert ő van. És ha nem ír rám, akkor is szeretem. És ha teljesen más csinál, mint amit megígér, akkor is szeretem. De közben bele, hogy ezt viszont én nem fogadom el, szeretlek, de ezt én nem. És a kettő az nem ugyanaz. És itt ez a fajta más szemszögből való rálátás a kommunikációra, az egész kapcsolódásra, ez itt a megoldás kulcsa, úgy látom, és ez fogja majd elhozni ezt a gyógyulást, amit itt a gyökereknél, a 4-es ház területén, a családban is, és a gyökereinknél is, illetve az hozott inkarnációs, karmikus dolgainkat is jelenti. Itt az eredet és a gyökerek háza, a 4-es ház, tehát ott vannak az előző inkarnációkból hozott karmikus feladatok is. Tehát ha ezt így végig csináljuk, mindenhol, amit elmondtam, akkor tulajdonképpen a karmikus feladatainkat is teljesítjük, és ez nem csak párkapcsolati cél, és annak megoldási folyamatát láthattátok itt, hanem azt is, hogy hogyan lehet feloldani karmikus feladatokat. No, kíváncsi vagyok, hogy ez hogy tetszik nektek, ez az újfajta. Mondom, ez sokkal inkább személyre szabható, vagy legalább ugyanúgy személyre szabható, mint a többi videó, de ez sokkal jobban az élethelyzetekre is tud megoldást adni,
vagy javaslatot tenni, hogy most az adott kérdés, az a cél, amiért megkérdezzük a lapokat, hogy azt hogyan lehet megvalósítani, vagy jó úton vagyunk-e, vagy például, mint az én esetemben is, nekem az a fontos, hogy én a karmámat, karmikus feladataimat azt úgy tudjam, és akkor ott szokott lenni, hogy mint itt is van, itt is a lényeg az, hogy itt az 5-ös ház területén kell nagyon nagy kiegyensúlyozást végbevinni, itt kell egy nagyon nagy átalakulást megoldani, itt nézőpontot kell váltani, ott is nézőpontot kell váltani, türelem kell hozzá, és mindez csak tőlem függ az eredmény, tehát, hogy így ezt más-más életterületnél például kijöhet az is, hogy a barátoknak szerepe van, kijöhet az is, hogy a társnak szerepe van, kijöhet, hogy a munkának szerepe van benne, és kijöhet olyan is, hogy a kórház, illetve a titkok kiderültésének is fontos szerep jut abban a feladat meghatározásban. Úgyhogy, de most, mivel ez itt tulajdonképpen a lehetőségekhez úgy végig mentünk, és mindegyik olyan helyre mutat, ahol már jártunk, így most már többet így nem kérek rá. Kíváncsi vagyok, hogy tetszik, és kérlek írjátok meg ezt a kommentben, hogy ez a kirakás tetszik-e nektek. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek, és minden jót kívánok nektek. Sziasztok!